Az, valaki mit csüngött. Csüngött? Belül lefel a szar. Adjál egy jó cikit, majd visszarak neked egy szilvat. Bűrszilvat. Esküvően. Van neked cigarettát? Nincsen. Ne hazudjátok. Lista cigány. Hát nem még én cigány, sosem voltam cigány. Narancsot Cigányokból sose dolgoztál. Csak mondja cigányra. Hol hagyjál meg? Nem mondja a cigány, hogy bűnös cigány. Te cigányjal rohadjál meg. Ahol lesz lehet. Mi van? Én azért majd kérem. Mikor még ott vesztek. Tojást tedd vissza. Már bezölök ennek egyre, hogy magunk kezdve. Úgy rohadjál meg. De az is sajnálom. Eszel egy almát? Igen. Ha rágó szarnak. Ott fogjász. Perecet, ropit. Azt. Hallott itt? Ropit, te hülye! Te hülye vajon mennyi? Befejeztem vele. Meg kéne államot megidőzni. Cigánykodik. Kacsi! Szarosodni kell, mindjárt. Ezt megeszek Sanyikával együtt. Tilos Sanyika. Na mit tudom? Tilos Sanyika. Hát, ügyelősen, hát mi az? Igaz lenne csak jó, hogy jönnek. Piska bácsi! Olyan, ma mondaná. Elmondja el, kapott. Piska bácsi, azt mondja. Szeretet is, amúgy. Mi? Szeretet, mert kicsiké. Hát mert Kis fiát. kis Sanyi. Hát. Most már nem kell a fia, van már nekem. Csináltunk cigát. Nem csináltál, csak Piska is csinált. Te, Rozikát csináltál. Vagy Ever. Evelyn. Vagy Rózsika. Hát csak Pista kell. Úgy fogják hívni, hogy Manci. Akkor tényleg nem áll senki. Manci lesz. Mi? Van már 4 van, még egy Manci, 5 Manci van, az jó. Addig csinál, most már még fiú nem. Így, utána még Manci, gyertek Manci. Mit oda kint az asknál, gyere Manci. Téged is felcsinálok, most már. Oda vagyjál. Hát sose oradtál. Szakadjál meg. Szakadjál meg. Dobott valamelyik, nem mondtam? Apa, Ki? a libásat mondjad neki. Mely elibben? Tudod, a libabőrös a faszod. Na, a libabűrös a faszod mit csinálsz vele? Felhúzod a számolniát. Elbasztad. Lehúzod a libát, nem? Lehúzod a Miki. De mi neves? Menj arra, mert nem beszéltem. Ne sögte. Megy két idő után kiházik vele. Te! Így van, mert Én azok. Nem, mindig ott voltam az elején. Nem tudod elhúzni most már. Így van. De csak hallgassam, most beszélgesse. Apukának. Jani kéz, Jani, Miért? Kezdik ujjáit. Ilyenben nem vetem, ha nem behe. Majd kiborokása még a említés. Miért? Sanyika. Még a... Nem, Pista bácsi még nem ismered. Neked Pista bácsi. Így van. Legyen. Neked csak derő. Jó van, Vagy majd a... mesélj. Mi? Vagy két lábban járok szó is meg. Az vagy. Az. Az, neked. Na. Egy két az utcán kijázik belőle. Majd középen fogtál. Te már közte vagy azért, hogy ő vagy. Közénket. Csinálod a szunykot. Hallós utam. Miről szedő roboltam ezt a szart, lefagyott a kérem. Uvaj, mondjam, uvaj. Hát az